Miért akarnánk kupolák alá zárni egész bolygókat? Üdvözöllek a NetTanár csatornán. A mai napon egy olyan jövőben mutató ötletről fogunk beszélni, ami egyszerre hangzik science fictionnek és kézzelfogható mérnöki víziónak. Világházakról, azaz olyan óriási mesterséges kupolákról, amelyek egész bolygókat fedhetnek be. Kérlek, tarts velem, utána pedig beszélgessünk róla a komment szekcióban. Képzelj el egy olyan világot, ahol nem terraformálunk, nem alakítjuk át évezredeken át az idegen bolygók légkörét és klímáját, hanem inkább egyszerűen ráhúzunk egy tetőt, egy hatalmas átlátszó burkolatot. Mintha nem az egész házat akarnánk újraépíteni, hanem csak felállítanánk benne egy sátort, ahol nekünk kényelmes. Ez a gondolat az, amit világháznak, angolul World House-nak, vagy röviden WOWS-nak hívunk. Elsőre talán őrült ötletnek tűnik. Ki az, aki egy egész bolygót be akarna csomagolni, mint valami karácsonyi ajándékot? Nos, a válasz meglepően egyszerű. Bárki, aki túl akarja élni egy halálos világon, és nem akar 1000 évet várni rá. A klasszikus terraformálás, vagyis egy idegen bolygó földszerűvé alakítása, barátságos gondolat, de brutálisan lassú, drága, és egyáltalán nem garantált, hogy sikerül. Gondolj bele! Mars légköre vékony, mérgező, és nincs mágneses mezeje, ami megvédene a napsugárzásától. A bolygó porviharai hónapokig is eltarthatnak, a hőmérséklet -100 fok alatt van, és nincs oxigén. De mi lenne, ha nem próbálnánk meg az egész bolygót megjavítani? Mi lenne, ha egyszerűen csak építenénk rá egy saját, zárt ökoszisztémát, mint amikor rossz az idő kint, és nem próbáljuk meg átalakítani az időjárást, hanem egyszerűen csak bemegyünk a házba. Hogyha egy hegytetőn akarsz lakni, nem próbálsz dzsungelt növeszteni rá, hanem építesz egy üvegházat. A világház koncepciója nem új, már a 20. században is felmerült, és már a technikailag is egyre kevésbé számít elrugaszkodott ötletnek. Az alapelv az, hogy ahelyett, hogy egy bolygót próbálnánk a saját szabályainkhoz igazítani, inkább mi hozzuk magunkkal a szabályokat, és építünk magunknak egy darab földet ott, ahol nincs. És itt jön a csavar, nem csak Marsra vagy a Holdra gondolhatunk, lehet szó kis bolygókról, Jupiter holdjairól, sőt, akár magáról a Földről is. Lehet, hogy a jövő városai hatalmas, intelligens burkolatok alatt fognak működni, ahol az időjárás sosem szeszélyes, a levegő mindig tiszta, és az élelmiszertermelés teljesen optimalizált. Ez már nem csupán sci-fi, ez a jövő építészetének kérdése. Egy építészeti kérdés bolygóméretben. És igen, jogosan kérdezheted, nem lenne ez túlságosan drága, túl bonyolult, vagy akár veszélyes? Nem fog egy ilyen kupola összetörni, mint egy ablak? És mi van a szabadsággal? Vajon komfortos lenne, vagy inkább börtönszerű? Ezek a kérdések jogosak, és pontosan ezekre keressük a választ a következő fejezetekben. Mert a világház nem csak mérnöki kihívás, hanem kulturális, társadalmi és filozófiai kérdés is. És ha egyszer eljön az idő, amikor egy idegen világ vörös porában állunk, talán nem is az lesz a kérdés, hogy építsünk-e ilyen kupolát, hanem hogy miért nem tettük meg már korábban. Mi az a világház, és miért forradalmi az ötlet? Képzeld el, hogy Mars felszínén sétálsz, a lábad alatt rozsdavörös por, körülötted üvegből és fémből készült város, a fejed felett pedig egy átlátszó, enyhén kékes kupola borul az égre, mesterséges égbolt. Nem azért tudsz ott élni, mert a bolygó átalakult földszerűvé, hanem mert valaki egyszerűen megépítette a saját földjét kupola alatt. Ez a világház. A fogalom eredetileg Paul Birch brit fizikushoz köthető, aki egy sor olyan monumentális ötletet dolgozott ki, mint az orbitális gyűrűk vagy a Birch Planet nevű őrületes méretű, mesterséges bolygó.
A világház, angolul World House, rövidítve WOWS, lényege egyetlen mondatban: bolygószintű, mesterséges burok, amely zárt bioszférát hoz létre egy egyébként lakhatatlan égi testen. De miért akkora forradalom ez? Azért, mert szembe megy a klasszikus terraformálás filozófiájával. A hagyományos gondolkodás szerint egy bolygót meg kell javítani, hogy ez ember számára élhető legyen. Fel kell melegíteni, oxigént kell termelni, vizet kell csinálni, lassan, természetes folyamatokat beindítva. Ez akár több ezer évig is eltarthat. Ráadásul rendkívül kockázatos, ha egyszer elindítasz egy klímaváltozási folyamatot bolygóméretben, nem biztos, hogy le tudod állítani. A világház más logikát követ. Nem javítja meg a világot, hanem kijátsza a szabályokat. Nem a bolygót változtatja meg, hanem egyszerűen átugorja a problémákat egy mesterséges környezettel. Ez nem terraformálás, ez építészet. De nem házakról, hanem városméretű, sőt kontinensnyi struktúrákról beszélünk, amelyek saját légkört, saját klímát, saját biológiai rendszert tartalmaznak. A WOWS nem sci-fi, hanem paraterraformálás. Egy olyan alternatív világépítési stratégia, ahol az élhetőség nem a bolygó természetes adottságain, hanem az ember mérnöki tudásán múlik. Sőt, nem is feltétlenül bolygó kell hozzá. Egy hold, egy kis bolygó, vagy akár egy üreges ősszikla is megteszi. A lényeg az, hogy a burkolat alatt kontrolláltan működjön minden. A hőmérséklet, a légnyomás, a víz körforgása, sőt, akár az évszakok váltakozása is. És most kapaszkodj meg, a világházakhoz még gravitáció sem kell. Hagyományos terraformálásnál fontos, hogy a bolygónak elég erős legyen a gravitációja, különben a légkör elszökik. De egy kupolában a levegőt fizikailag zárjuk be. Így akár egy holdon vagy egy aszteroidán is lehet földszerű életteret létrehozni. Már nem vagyunk a természet játékszerei. Ez az egész koncepció olyan, mintha a Földön belül még egy földet építenénk. Szabályozott, optimalizált, emberi léptékű földet. Nincs szükség arra, hogy bolygóméretű ökoszisztémákat próbáljunk hosszú távon fenntartani. A világházban minden szoba egy kicsi föld, és mindegyik a mi szabályaink szerint működik. A hagyományos terraformálás a természet megzabolázása. A világház ezzel szemben a természet megkerülése, és ez talán nem is csak praktikusabb, de lehet, hogy etikusabb is, mert nem rombolunk le semmit, nem gyarmatosítjuk a bolygót, nem alakítjuk át visszafordíthatatlanul, csak megépítünk egy kis oázist, majd még egyet, aztán összekötjük őket, és így nő ki a semmiből egy egész világ kupola alatt. Miért tart évszázadokig terraformálni, és miért nem kellene várnunk? Tegyük fel, hogy kapsz egy teljesen nyers marsot, fagyos, száraz, ritka légkörrel és halálos kozmikus sugárzással. A feladat: alakítsd át földszeri bolygóvá. Mennyi idő alatt tudnád megcsinálni? Nos, a rossz hír az, hogy valószínűleg nem érnéd meg a végét, sőt, az unokáit sem. Egy valódi terraformálás a hagyományos értelemben több száz vagy akár több ezer évbe is telhet. Nem csak a technikai nehézségek miatt, hanem mert a természet lassú, makacs, és nem kér tőlünk tanácsot. Vegyük például Marsot. Ha oxigént akarunk, ahhoz előbb növények vagy baktériumok kellenek, amik fotoszintetizálnak. De ezek csak akkor tudnak működni, ha már van megfelelő hőmérséklet, víz és legalább egy minimálisan védett környezet. És itt jön a dominó effektus. Ahhoz, hogy legyen víz, előbb fel kell melegítenünk a bolygót. Ehhez pedig vagy napfényt kell odaterelni hatalmas tükrökkel, vagy több ezer atomrobbantást kell végrehajtani, hogy felszabadítsuk a fagyott gázokat. Nem hangzik túl környezetbarátnak, igaz? És még ha működik is, egy apró hiba, egy váratlan kémiai folyamat, vagy egy hirtelen napkitörés visszavethet minket évszázadokra. Ráadásul, ha már elkezdted a folyamatot, nem biztos, hogy visszavonható.
Egy bolygó ökoszisztémája nem egy szoftver, amit csak úgy vissza lehet állítani gyári beállításokra. Ezzel szemben a világház más módszert kínál. Nem lassan alakítjuk a bolygót, hanem megépítjük a saját minivilágunkat. Nem kell kivárni, hogy a Mars meggondolja magát és oxigént termeljen. Nem kell évezredekig figyelni, hogy beállt-e az egyensúly. Mi hozzuk létre az egyensúlyt azonnal. És ez nem csak gyorsabb, hanem biztonságosabb is. A klasszikus terraformálásnál egy bolygó klímája mindig egyensúlyozik. Túlfűtjük, elsivatagosodik. Túl sok oxigén, robbanásveszélyes. Túl kevés líz, halott táj. De egy világházban a hőmérséklet, a nyomás, a páratartalom minden egy gombnyomásra szabályozható. És itt jön a lényeg. Mi van, ha hibázunk? Egy terraformált bolygót nem lehet visszatekerni, de egy világházat javítani lehet, szabályozni lehet, módosítani lehet, mint egy házban a fűtést. Ha hideg van, feljebb tekered. Egy másik előny. A világház nem függ a gravitációtól. Egy kis bolygón nincs elég tömeg ahhoz, hogy megtartsa a levegőt, de egy kupolában ez nem számít. Ez azt jelenti, hogy terraformálás csak a nagyobb bolygókra működhet. Világház viszont bárhova építhető, még egy holdra is, vagy egy lebegő városra a Vénusz légkörében. Ráadásul a karbantartás is könnyebb. Tudod, mi igényel kevesebb energiát? Egy kupola fűtése, vagy egy teljes bolygó éghajlat felmelegítése. Nem kérdés. Ha most fűtened kéne egy várost, inkább kazánt szerelnél a házakba, vagy bekapcsolnád a napot erősebbre. A világház logikája tehát nem csak mérnöki szempontból okosabb, hanem időben, költségben és biztonságban is összehasonlíthatatlanul hatékonyabb, mint a klasszikus terraformálás. És ami a legjobb, már nem csak elmélet. A szükséges anyagokat már ismerjük, sok technológia már létezik, és ha elég elszántak vagyunk, a jövő első városa a Marson nem a sziklák között bujkáló bádogváros lesz, hanem egy ragyogó, élő kupola alatt létező civilizáció. Ez pedig azt jelenti, hogy nem kell évszázadokat várnunk arra, hogy a természet hozzánk igazodjon. Elég, ha mi megtervezzük, és megépítjük azt, ami nekünk kell. Mint mindig, ha a természet lassú, az ember feltalál valamit. És most épp a világházat találta fel. Lehet-e egy egész bolygót befedni? A mérnöki valóság. Amikor először halljuk, hogy valaki kupolát akar húzni egy egész bolygóra, a legtöbb ember reflexből felnevet, mintha azt mondanánk, hogy be akarjuk csomagolni a holdat celofánba. De ha egy kicsit komolyabban vesszük a kérdést, és elengedjük a képregényes világmegmentő szupergonosz kliséket, kiderül, hogy ez nem csak technikailag lehetséges, hanem meglepően praktikus is. Először is tisztázzuk, senki sem akar egyszerre egyetlen hatalmas buborékot építeni egy bolygóra. Ez ugyanolyan őrültség lenne, mint egy óriási, egybeöntött üvegből készült óriás gömb, és minden mérnök rémálma. Ehelyett a megoldás moduláris. Kisebb kupolákból indulunk, amelyeket később összeillesztünk. Mint egy város, amely apró házakból és utcákból épül fel, majd kinő egy metropolisz. Ez a patchwork megközelítés, magyarul foltszerű vagy foltozott takaró modell azt jelenti, hogy nem kell egyszerre mindenre megoldást találnunk. Kezdhetjük egy kis várossal, egy kráter mélyén, majd bővíthetjük a hálózatot újabb és újabb kupolákkal. Ezek az építmények lehetnek félgömbök, boltíves szerkezetek, vagy akár feszített kábelrendszerek, amik szentől úgy néznek ki, mintha a bolygót pókhálóval vonták volna be. És most jöjjön a feketeöves sci-fi helyett a való világ. Milyen anyagokból építhetnénk egy ilyen kupolát? Nos, az üveg szóba sem jöhet. Túl nehéz, törékeny, és minden meteordarab áttörné. Helyette olyan csodás anyagokra lenne szükségünk, mint grafén erősítésű kompozitok.
Ezek szuperkönnyűek, hajlíthatóak, de erősebbek az acélnál. Átlátszó aerogélek olyan könnyűek, hogy szinte lebegnek, miközben jól szigetelnek. Mesterséges gyémánt. Ma már laborban gyártjuk kilóra és áttetsző, mégis elképesztően ellenálló. Átlátszó kerámiák és fémötvezetek, amik simán lekörözik a klasszikus üveget vagy plexit. Mindezek nem csak ellenállnak a mikrometeoritoknak és a sugárzásnak, de olyan szilárdok, hogy egy sérülés nem vezetne látványos üvegszilánkos halálhoz, mint Hollywoodban. Egy kisebb repedés egyszerűen szivárgást okozna, amit automatikus javítórendszerek néhány perc alatt folytoznának be. Szó szerint egy adag high-tech szikszalaggal. És ha már itt tartunk, ne aggódj, nem fognak kiszippantani a világűrbe, ha egy repedés keletkezik a kupolán. 1 méteres lyuk 1 kilométeres kupolán csak lassú nyomáscsökkenést okozna. Napok, akár hetek állnának rendelkezésre a javításra, nem percek, és mire a pánik elindulna, a robotkar már oda nyomott egy légmentes tapaszt a sérült részre. De mi a helyzet a kilátással? Sokan aggódnak, hogy a fémrácsok és tartószerkezetek elrontanák az élményt. De a jó hír az emberi szem felbontása meglepően gyenge. Egy vékony acélhuzalt például már néhány 100 méterről sem látunk. Egy kupola acélgerendái 100 méteres magasságból épp úgy eltűnnek, mint a repülőgépek ablakán a repedésvédő rács. Tehát a kupola alatt állva az égbolt ugyanolyan csillogónak és nyitottnak tűnne, mint kint, csak sokkal biztonságosabb lenne. És ez még csak a szerkezet. Egy igazán modern világház beépített napelemekkel termelné az energiát, szabályozná az éghajlatot, újrahasznosítaná a vizet, szűrné a levegőt, sőt, intelligens rendszerekkel menedzselni a teljes biológiai egyensúlyt. Olyan lenne, mint egy óriási okos otthon, csak éppen egy teljes bolygóra tervezve. A legérdekesebb talán az, hogy a kupolák idővel maguk is megújulhatnának. Akár új stílusban, más céllal, más technológiával. A jövő zárosai nem gránitból épülnek, hanem újrahasznosítható, adaptív modulokból, és ha valami elahul, egyszerűen lebontjuk és újat építünk, mint egy Lego város, csak éppen oxigénnel és klimatikus szabályozással. Szóval lehet egy egész bolygót befedni? Igen, nem egyben, nem egyszerre, de kupolánként, lépésről lépésre igen. És közben nem csak városokat, hanem egy teljesen új civilizációt is építünk. Egy olyat, ami már nem vár a természet szeszélyeire, hanem megrajzolja a saját égboltját. Miért praktikusabb, mint a terraformálás? Az 5 legnagyobb előny. Mondhatnánk, hogy a világházak gondolata menő, futurisztikus és látványos. De a valódi ereje nem ebben rejlik, hanem abban, hogy praktikusabb, okosabb és hatékonyabb, mint bármi más. Amit eddig az idegen világok benépesítésére kitaláltunk, jöjjön tehát az 5 legnagyobb előny és figyelmeztetés. Ezek után a terraformálás úgy fog tűnni, mint kőbalta a zseblámpával szemben. Első előny, azonnali légkör és éghajlat. A terraformálásnál előbb fel kell melegíteni a bolygót, majd várni, hogy meginduljon a fotoszintézis, hogy oxigén keletkezzen, hogy a légkör beálljon. Ez évszázadok kérdése. Egy világházban viszont mi döntjük el, milyen legyen a levegő összetétele. Akár már a megnyitás napján is lehet friss, belélegezhető atmoszféra a kupola alatt. Olyan, amiben jól érzed magad. Akár párás, trópusi klíma, akár hűvös, száraz levegő, te állítod be. Mint egy bolygóméretű termosztát. Ráadásul, míg a Földön 10 kilométernyi levegőoszlop kell a normál nyomáshoz, egy világházban elég néhány 10 méter vastag légréteg. És az alacsonyabb gravitációjú világokon, mint Mars, még több levegőre lenne szükség, ha természetes módon akarnánk elérni a földi légnyomást. Kupola alatt viszont nem a gravitáció számít, hanem a zártság. Második előny,
sugárzás és űrtörmelék elleni védelem. A Marsnak és a Holdnak nincs mágneses mezője. Ez azt jelenti, hogy az ott élőket állandóan éri a nap és a kozmosz halálos sugárzása. Egy világház viszont úgy működik, mint egy gigantikus naptej, SPF 1 millió. A kupola fizikai pajzsként zárja ki a sugárzást és a mikrometeoritokat. Hollywoodban egy kavics lyukat üt az űrhajón, a valóságban egy ilyen burkolat ezt simán kivédi. Egyes jövőbeli rendszerek akár mágneses védelmet is integrálhatnak a kupolába, például Lagrange pontokon lebegő mágneses deflektorokat, amiknál távol tartják a töltött részecskéket, mielőtt azok elérnék a felszínt. Harmadik előny, időjárás, évszakok, napfény, mind testre szabható. Szeretnél egy világot, ahol mindig tavasz van? Megoldható. A világházban nem kell megvárnod, amíg lemegy a nap. Egyszerűen beállítod a világítást. Nincs többé hóvihar. Hűségriadó vagy szaharai por. A csapadékot csetpenként szabályozhatod. A szélirányt algoritmus vezérli, és ha kell, még a nappalok hosszát is meghatározhatod. Ez különösen fontos a távoli bolygókon, ahol az év akár több száz földi napig tarthat, és a természetes nappali éjszakai ciklus egyszerűen használhatatlan az emberi szervezet számára. Kupola alatt viszont a biológiai ritmus nem bolygóméretű kompromisszum kérdése, hanem optimalizált életkörülmény. Negyedik előny, kevesebb energia, gyorsabb eredmény. A terraformálás hatalmas energiaigényű. Nem ritka, hogy a tervek több ezer atomroppantást, légkörolvasztó műholdakat vagy kométabombázást írnak elő. Egy világház ehhez képest egyszerű gépészeti megoldás. Megépíted, működik. A beállításokat hangolni lehet, de nem kell 1000 év, amíg hatni kezd. Olyan ez, mint a két különböző nyaralási terv. Klasszikus terraformálás. Foglalj le egy erdőt, gyújts tüzet, vadász, gyűjts vizet, építs kunyhót. Világház, építs egy luxus hotelt, azonnal beköltözhetsz. 5. előny, gravitáció nem akadály. Ahhoz, hogy egy bolygó megtartson egy sűrű légkört, elég erős gravitációra van szükség. A Holdnak nincs ilyen, a kisbolygóknak sincs. Ezért ott a levegő kiszökne, ha nem zárnánk be, de a világház független a gravitációtól. A kupola fizikai kerete megtartja a levegőt, akár a Marson, akár egy 1000 méter széles kisbolygón állsz. Ez nyitva hagyja az ajtót olyan kolóniák számára is, amik sosem jöhetnének létre klasszikus terraformálással. A kupola lehetővé teszi, hogy a naprendszer bármely szeglete lakhatóvá váljon, függetlenül attól, hogy az adott égitest eredetileg alkalmas-e erre. És ezek csak az alapok. Egy világház nem csak a levegőt tartja bent, az egész civilizációs infrastruktúra részévé válhat. Energiát termel, információt közvetít, ökoszisztémát szabályoz, és védi az ott élő embereket. Olyan, mint egy védőburok, amely egyszerre ház, város, ország és világ. És ha egyszer működik, akkor miért ne terjesztenénk tovább? Ahelyett, hogy egy idegen bolygón próbálunk valahogy boldogulni, építhetünk egy világot, ahol boldogulni jó. Nem kell kompromisszumokat kötni a természettel, mert a világház lényege ez. Nem a világot változtatjuk meg magunkhoz, hanem a magunk világát építjük meg ott, ahol épp szükség van rá. Hogyan kezdjünk neki? A foltozott takaró forradalom. Egy egész bolygót befedni? Elsőre úgy hangzik, mintha valaki azt mondaná, építsünk takarót a Föld köré. De mi van, ha ez a takaró nem bolond ötlet, hanem éppen a kulcsa annak, hogy lépésről lépésre fenntartható módon alakítsuk lakhatóvá az űrt. A kulcs szó modularitás, és a stratégia neve patchwork approach, vagyis a foltozott takaró megközelítés. Ez nem más, mint egy fokozatos, okos terjeszkedési módszer, ahol nem rögtön egy bolygó méretű kupolát építünk, hanem először csak egy kis falut,
aztán egy várost, végül egy egész régiót fedünk be, és a végén, ha kell, akár az egész bolygót. Pont úgy, ahogy a régi földi városok is kinőttek a középkori falvakból, csak itt már nem kőfalak, hanem szuperanyagból készült áttetsző struktúrák húzódnak az ég felé. Első lépés a kezdőkupolák. Hol kezdjünk neki? A leglogikusabb válasz ott, ahol a természet is segít. Marsi kráterek, mély kanyonok, lávacsövek, föld alatti járatok. Ezek természetes védelmet nyújtanak a sugárzás és a meteorok ellen. És szerkezetileg is könnyebbé teszik a kupolaépítést. Gondolj rá úgy, mint amikor először a pincében vagy a barlangban próbálsz túlélni, mielőtt saját házat építenél. A kezdeti kupolák lehetnek kicsik, de okosak. Már az első néhány száz négyzetméteres struktúra is lehet önfenntartó. Vízgyűjtéssel, légszűréssel, napelemekkel, növényházzal. Ezek a kupolák nem csak menedékek, hanem a jövő kolóniáinak csírái. Második lépés a hálózat kiépítése. Ahogy több kupola épül, elkezdjük őket összekötni nyomásálló folyosókkal, alagutakkal, átlátszó hídszerű járatokkal. Ezek nem csak közlekedési utak, hanem élő vérkeringés. Rajtuk keresztül áramlik a levegő, a víz, az energia, sőt az ökológiai egyensúly is. A növények porozzák egymást, az állatok genetikailag keverednek, a gazdaságok termelése pedig kiegyenlítődik. Egy ilyen rendszerben nem önálló pontokat építünk, hanem egy élő, növekvő organizmust. És éppen ez a legszebb az egészben, nem kell mindent előre megtervezni. Ahogy a technológia fejlődik és a népesség nő, a kupolák hálózata természetes módon bővül, mint egy fa ágrendszere vagy egy ideghálózat. Harmadik lépés a nagy egyesülés. Amikor már elég sok kupola összenőtt, eljön az a pont, amikor a különálló egységek összeolvadnak. Ez már nem csak egy-egy város vagy régió burkolása, hanem egyre nagyobb, folyamatos fedett térség létrehozása. A határok elmosódnak, és lassan létrejön az első világrész alatti égbolt. Ekkor már nem csak az emberek mozognak szabadon, hanem az ökoszisztémák is. A légnyomás kiegyenlítődik, az időjárás központilag szabályozható, és a karbantartás, az energiaellátás, az újrahasznosítás is hatékonyabb és olcsóbb, mivel a rendszerek elkezdenek összehangoltan működni. Miért zseniális ez a módszer? Mert kicsiben indul, így már az első lépés is hasznos. Mert alkalmazkodik a környezethez, ott épül, ahol étőhetőség van. Mert redundáns, ha egy kupola megsérül, nem omlik össze az egész rendszer. Mert nem igényel egyszerre óriási erőforrásokat, elég mindig csak egy lépést tenni előre. És mert organikusan nő, ahogy egy igazi civilizáció. Képzeljük el ezt úgy, mint egy űrbéli városnövekedést. Kezdődik egy mag, egy kis fénykupolás telep, aztán jön egy piac, egy iskola, egy farm. Aztán már van 15 kupola, amit összeérnek. Aztán jön az első beltéri folyó, mesterséges dombok, intelligens városi rendszerek, és végül egy egész bolygórész zöld el egy mesterséges égbolt alatt. A foltozott takaró modell tehát nem csak működőképes, ez a jövő építészete. Ez az, ahogyan ténylegesen elindulhatunk egy idegen világ benépesítésére. Nem is kell hozzá hősi küldetés vagy galaktikus háború. Csak egy embercsoport, néhány okos mérnök és egy kupola, amit ők nem határnak, hanem kezdetnek látnak. Mekkora lehet egy világház? A megadómoktól az aszteroida lakótelepekig. Amikor világházakról beszélünk, könnyű elképzelni őket marsvárosok felett lebegő kupolaként, de a valóságban ennél sokkal szélesebb spektrumot fednek le. A legkisebbtől a kozmikusan nagyig, a föld alatti menedékektől a teljes égitestet beborító burokig. A világház nem egy méret, hanem egy gondolkodásmód. Kezdjük a megadómokkal.
Ezek hatalmas, akár országnyi méretű kupolák, amelyek egy-egy völgyet, krátert vagy kanyont borítanak be. Ilyen például a Mars felszínén található Noctis labirintus, egy óriási kanyontérség, amely természetes medenceként kínálja magát egy zárt, kontrollált bioszféra kialakításához. A falak részben már adottak. Kevesebb anyag kell az építéshez, miközben a mélység extra sugárzásvédelmet nyújt. Egy megadum alatt egész városok, mezőgazdasági zónák, sőt, folyók és erdők is működhetnek. Egy ilyen kupola nem csak túlélésre alkalmas, hanem valóban komfortos élettérré válhat. Az időjárás mindig kellemes, a fényviszonyok szabályozottak, a növények soha nem fagynak meg, és senkit sem fúj el egy szuperszeles porvihar. De a kupolák nem csak földfelszíni struktúrák lehetnek. Gondoljunk bele, mi van a felszín alatt? A Hold és a Mars tele van lávacsövekkel, természetes, barlangszerű alagutakkal, amelyeket vulkanikus aktivitás hagyott hátra. Ezeket szinte minimális energiával zárttá tehetjük, hiszen a szerkezet már adott. Az ilyen föld alatti világházak különösen ideálisak, nincs szükség külső burkolatra, nem érinti őket a sugárzás, és állandó a hőmérséklet. A jövő holdi metróvárosai valószínűleg ilyen alagutakban indulnak el. És akkor jön a science fiction ízű, de mérnökileg teljesen reális ötlet, az aszteroida világház. Vegyünk egy kis bolygót, mondjuk 2 kilométer átmérőjű, alapvetően haszontalan településnek, hiszen nincs gravitációja, nincs légköre, nincs vize. De ha kiürítjük belülről, és belsejébe kupolát építünk, akkor egy önfenntartó, zárt élőhelyet kaphatunk. Természetes külső burkolattal. A kő maga védi az élőlényeket a kozmikus sugárzástól. A belső tér pedig bármilyen környezetre beállítható. Ráadásul, ha belőle beépítünk egy mesterséges gravitációs rendszert, például forgó élőgyűrűt, vagy egy mesterséges fekete lyuk körüli mezőt, elméleti szinten ez sem kizárt, akkor nem csak lakhatóvá válik, hanem komfortossá is. Egy ilyen minivilágban akár több ezer ember is élhet, sőt, az egészet mozgással is bírhatjuk. Kolonizált űrbéli hajóvá válik, amely vándorol a naprendszerben. Az aszteroidák másik előnye kicsik, vagyis gyorsabban kupolázhatóak. Míg egy bolygó teljes lefedése évszázadokat igényelhet, egy kis bolygóé évek alatt kivitelezhető. Főleg, ha a cél nem a szép panoráma, hanem a túlélés és az önellátás. És miért állnánk meg a szikláknál? A világházakat akár víz alá is lehet építeni. A Jupiter holdja, az Európa, egy jégkéreg alatt rejtett, sós óceánt akar. Ha sikerülne a jégbe kupolát építeni, és azt a felszín alatt felfűteni, akkor egy ledegő tenger alatti világot kapnánk, ahol kupolák világítanak a kékes sötétségben, mint egy mesebeli víz alatti város. A lényeg tehát ez. Nincs univerzális méret. A világház lehet egy városméretű buborék a Mars felszínén, egy természetes barlangba épített ökoszisztéma, egy egész régiót lefedő átlátszó tető, egy belülről lakott kisbolygó, vagy egy hófehér jégpajzs alatt lebegő vízi világ. A közös nevező? Zárt rendszer, kontrollált környezet, emberre szabott élet. Ez nem terraformálás, ez építés, mesterséges égbolt alatt, bárhol a világegyetemben. És mi van a Földdel? Építenénk kupolát a saját bolygónkra is. A világház ötlete szinte mindig úgy kerül elő, mint egy másik bolygón való túlélés eszköze. Mars, Hold, Európa, kisbolygók. Mindenhol építünk, csak otthon nem. De egy ponton felmerül az elkerülhetetlen kérdés, miért ne építenénk kupolát a Földre is? És ha már egyszer meg tudjuk csinálni, vajon nem lenne érdemes? Először is, a Föld sem egy paradicsom mindenhol. A bolygónk szinte fele időjárás szempontjából ellenséges. Sivatagok, sarkvidékek, dzsungelek, óceáni viharövezetek.
Vannak helyek, ahol évente több tízezer ember hal meg hőhullámok, áradások, fagyéhínség vagy éppen légszennyezés miatt. És ezek a problémák nem csökkennek, épp ellenkezőleg. A klímaváltozás, az erdőirtás, a sivatagosodás és a városiasodás egyre élhetetlenebbé teszi a Föld bizonyos részeit. Szóval miért ne építenénk világházakat itt is? Nem kell rögtön az egész bolygóra kupolát húzni. El lehet kezdeni kis lépésekben, pont mint a Marson. Egy városrész, egy mezőgazdasági zóna, egy antarktiszi kutatóbázis, egy sarkvidéki olajplatform, egy szmogos iparváros. Képzeljünk el például egy dómot Budapest felett, ami szabályozza a légminőséget, csökkenti a zajszennyezést, visszanyeri a hőt, és egész évben állandó, kellemes klímát biztosít. Nyáron nem forrósodunk meg, télen nem fagyunk le. A kupola alatt nincs sár, nincs szélvihar, nincs jégeső, csak komfort. De nem csak kényelemről van szó. Egy világház a Földön stratégiai és gazdasági előnyöket is jelenthet. A mezőgazdaság például kiszámíthatóbb lenne, kevesebb vegyszert igényelne, nem függene az időjárástól. Az energiaköltségek csökkennének, mivel a hő és fényviszonyok optimalizálhatók. A városok önellátóvá válhatnak, a szennyvíz, a levegő és a hulladék is zárt rendszerben kezelhető. És mi a helyzet a társadalommal? Sokan aggódnak, hogy a kupolás élet börtönszerű lenne. Bezártság, szigorú szabályozás, mesterséges természet. Olyan érzés, mintha egy hatalmas üvegházban élnénk. De van egy csavar. Lehet, hogy ez nem is börtön lenne, hanem menedék. Egy olyan világban, ahol egyre gyakoribbak a természeti katasztrófák, járványok, ellátási zavarok, egy zárt, önszabályozó városi kupola nem elidegenítő, hanem biztonságot nyújtó otthon. Sőt, lehet, hogy a jövő embereinek már nem is tetszene az nyitott ég gondolata. Egy kupolában felnövő generáció számára a szabad ég lehet, hogy inkább bizonytalanságot, veszélyt és kiszámíthatatlanságot jelentene. És ebben van logika, mert ha egy kupolán belül kontrolláltabb, egészségesebb, kényelmesebb az élet, miért akarna bárki is visszamenni a zord, kaotikus természetbe? Ez persze nem jelenti azt, hogy el kéne törölni az erdőket, a tengereket vagy a természetet. Sőt, épp ellenkezőleg a természetet is védhetjük azáltal, hogy nem bolygatjuk túl. Ha a lakóterünk nem terjed szét, hanem felfelé és belőle növekszik, kupolák alatt, akkor több teret hagyunk a Föld többi élőlényének. Végső soron tehát a kérdés nem az, hogy építünk-e világházat a Földre, hanem az, hogy mikor és hol kezdjük el. Mert a technológia már lassan készen áll, és ahogy a világ egyre inkább kívülről ellenségessé válik, a kupola belülről egyre vonzóbbá. A döntés nem technikai lesz, hanem társadalmi, kulturális és talán filozófiai. El akarunk-e még kint élni, vagy inkább megépítjük magunknak azt a földet, amit mindig is szerettünk volna? Társadalom kupola alatt milyen lenne élni egy világházban? Ha meghalljuk azt, hogy kupola alatt élni, hajlamosak vagyunk valami hideg, sterilebb, sci-fi börtönre gondolni. Egy mesterséges világra, ahol nincs madárcsicsergés, nincs igazi naplemente, és a természetet csak hologramként lehet nézni. De a valóság ennél sokkal árnyaltabb, és egyre inkább azt mutatja, hogy a kupola nem korlát, hanem lehetőség. Nem zár be, hanem új világokat nyit ki. Tegyük fenn, egy egész generáció nő fel egy világházban. Soha nem láttak szmogot, nem élték át a föld hőségriadóit vagy a pusztító viharokat. A levegő mindig tiszta, az égbolt mindig derült, vagy épp esik az eső, ha a mezőgazdaságnak épp az kell. A nappalok és éjszakák kiegyensúlyozottak, a zajszennyezés minimális, a környezetet nem befolyásolja semmi, amit nem mi terveztünk oda. A kérdés már nem az, hogy el tudnánk-e viselni ezt a világot, hanem az,
hogy mi lesz az identitásunk egy ilyen világban. A természetes világ kiszámíthatatlansága mindig is formálta a kultúrát, a művészetet, a vallásokat. A viharfelhők és a csillagos ég mindig ihletet adtak. De vajon mit jelent természetben élni, ha az a természet már mesterséges? Ha az eső egy program része, ha a szél egy szellőztető rendszer hatása, ha a táj egy optimalizált ökoszisztéma. Nos, lehet, hogy ez a természet újraértelmezése lesz, nem az elvesztése. Ahogy az emberi kultúra eddig is alkalmazkodott, a tűz, a városok, az internet korához, úgy fogja megtenni ezt a kupolák korszakában is. A gyerekek valószínűleg épp úgy fognak fáramászni, építkezni és álmodozni, mint most. Csak éppen egy olyan világban, ahol a fák nem száradnak ki. A víz sosem fogy el, és az égbolt mindig barátságos. És mi van a társadalmi különbségekkel? Sokan attól tartanak, hogy a világházak csak a gazdagok játszóterei lesznek. Zárt luxus buborékok, ahová a szegények soha nem juthatnak be. Ez valódi veszély. Egy kupola alatt mindent kontrollálni lehet, és ezt könnyű totalitárius eszközként is használni. A klímakontroll könnyen válhat népkontrollá. Épp ezért a világházak tervezésénél nem csak mérnököknek kell szót kapniuk, hanem filozófusoknak, szociológusoknak, etikával foglalkozóknak is. A legizgalmasabb lehetőség azonban az, hogy a kupolák nem szigetelnek el, hanem összekapcsolnak. Ha több város él kupola alatt, hálózatosan összeépítve, akkor azok egy újfajta globális civilizációt alkotnak, ahol az utazás nem időjárás függő, a kereskedelem nem logisztikai rémálom, és a kultúra szabadon áramolhat. Olyan, mint egy bolygóméretű internet. Csak nem adatok, hanem emberek és ökoszisztémák mozognak rajta. És végül, mit tesz ez az emberi pszichével? A zárt világban élés sokaknak szorongást jelent, de másoknak pont a biztonságérzetet. Gondoljunk a modern otthonainkra. Már most is légkondicionálunk, szigetelünk, szabályozunk. A kupola csak egy kiterjesztése ennek. És ha jól van kialakítva, természetközeli, nyitott, fényes, akkor az emberek nem éreznék magukat bebörtönözve, hanem egy újfajta természetben élnének, amit maguk alakítottak ki. Egy világház tehát nem csak technológia, hanem kultúra, nem csak burkolat, hanem életmód. Egy új civilizáció keretrendszere, ahol a természet már nem kiszámíthatatlan Isten, hanem partner a túlélésben. A kérdés nem az, hogy hogyan élünk majd ott, hanem hogy milyenné válunk, miközben ott élünk. Mert végső soron, ahogyan a világ formál minket, úgy mi is formáljuk a világot. És ha ez a világ egy kupola alatt épül, akkor ez a kupola lehet az új égbolt és az új otthonunk. Mi formálja a jövőt? A természet vagy mi magunk? Amikor a világházak jövőjéről beszélünk, óhatatlanul elérkezünk egy mélyebb kérdéshez. Nem technikai, nem gazdasági, még csak nem is stratégiai, hanem filozófiai. Egy olyan kérdéshez, amit már az ókori bölcsek is feszegettek. Alakítjuk a világot, vagy a világ alakít minket? A klasszikus emberiség történet arról szólt, hogyan próbálunk alkalmazkodni a természethez. Kunyhók a hideg ellen, gátak az áradások ellen, tűz, mezőgazdaság, szántás, városok. És a 20. századra már ott tartottunk, hogy klímát szabályozunk, műtrágyával manipuláljuk a talajt, mesterségesen öntözünk, időjárás előrejelzéssel próbáljuk kijátszani a szeszélyeket. De még mindig a természet diktált. A világházak viszont egy másik világ kezdetei. Egy olyan világé, ahol a természet nem eltűnik, hanem alárendelődik. Nem pusztítjuk el, nem ignoráljuk, de szabályozzuk. Keretek közé zárjuk, optimalizáljuk, újra tervezzük. Egy fából épített kunyhó még azt mondta, tűröm a te haragod világ. Egy világház viszont már azt mondja, köszönöm a lehetőséget, de most már én irányítok. És itt dől el, hogyan gondolkodunk a jövőről. Mert a világházak nem csak a túlélés eszközei.
hanem önálló ökológiai univerzumok, amelyeket mi hozunk létre. Ha úgy tetszik, új világok, saját szabályrendszerrel. Lehet, hogy ezekben a világokban soha nem fog esni az eső, hogy a nap nem kell fel, mert mesterségesen világítunk, hogy a madarak programozott ritmusban repülnek, és hogy a mező nem élő talaj, hanem hidroponikus tápanyag-keringető rendszer. Kérdés, ez még természet? A válasz attól függ, hogyan definiáljuk a természetet. Ha úgy tekintünk rá, mint az ember nélküli vadvilágra, akkor nem. De ha úgy tekintünk rá, mint az élet fenntartó rendszerére, akkor miért ne? Egy zárt világházban minden egyes csepp víz, minden gramm oxigén, minden kalória egy pontosan tervezett rendszer része. És ebben a rendszerben az ember nem csak lakó, hanem karbantartó, tervező, alkotó. Már nem csupán egy faj vagyunk a sok közül, hanem kozmikus kertészek, akik újraírják az ökológiát. Ez persze félelmetes is, mert ezzel felelősség is jár. Mi történik, ha hibázunk, ha túloptimalizáljuk az életet, és kihal a spontán szépség? Ha mindent szabályozunk, és semmi nem marad véletlenre. De gondoljunk bele, a természet maga is egyensúlyra törekszik, csak nem az ember szempontjai szerint. A jégkorszak természetes, a szökőár természetes, a kihalás is. A kérdés tehát, hagyjuk-e, hogy a természet döntsön az életünkről, vagy mi döntsünk a saját világunk sorsáról? A világház ebben nem pusztán technikai megoldás. Ez egy válasz erre a kérdésre. Azt mondja, nem fogjuk megvárni, míg egy világ 1000 év alatt alakul át. Nem fogjuk kockáztatni, hogy a nap aktívabb lesz, vagy a gravitáció túl gyenge. Mi építünk, mi tervezünk, mi vigyázunk, és mi vállaljuk a felelősséget. A jövő tehát nem csak attól függ, hová jutunk el az űrben, hanem attól is, milyen világokat viszünk magunkkal, mert lehet, hogy a természet adta nekünk a földet. De ha egyszer elindulunk, mi adjuk a világoknak a jövőt. És ha egy napon az emberiség valóban elterjed a galaxisban, az égbolt alatt nem csak a csillagok fognak fényleni, hanem mesterséges égboltok is. Kupolák alatt, világok felett emberkéz alkotta bioszférákban, ahol a természet már nem ellenfél, hanem szövetséges. Ez lesz a jövő. Nem terraformált világok, hanem épített valóságok. És a kérdés végül nem az lesz, hogy képesek vagyunk-e rá, hanem elég bölcsek vagyunk-e hozzá. Nagyon köszönöm, hogy velem tartottál ebben az elképesztő utazásban a világházak, vagyis a mesterséges égboltok alatti új világok témájában. Remélem, sikerült egy kis ablakot nyitni arra, hogy a jövőnk nem csak valami távoli álom lehet, hanem egy mérnöki döntés kérdése is. Hogy bolygókat nem csak megérteni lehet, hanem meg is építeni. Ha van gondolatod, kérdésed, vagy akár csak egy mi lenne, ha típusú ötleted, írd meg a kommentek közé. Tényleg érdekel, hogyan képzeled el te a jövő lakóhelyeit. Lehet, hogy egy világot nem egyedül építünk, de az ötleteket közösen álmodjuk meg. Ha szeretnél támogatni, és benéznél a kulisszát mögé, csatlakozz a csatorna tagsághoz. Extra tartalmak, szavazások és egy tudásra éhes közösség vár rád. És persze, ha még nem tetted, iratkozz fel, és ne felejtsd el megnyomni a kis harangot is, hogy ne maradj le a következő kalandról sem. Ha ez a téma felkeltette az érdeklődésed, nézz körül a csatornán, rengeteg másik videó is vár rád. A kvantummechanikától a mesterséges intelligencián át a kozmosz legnagyobb kérdéseiig. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit.